Az Idősek Hete programsorozat minden évben az idősek iránti tisztelet fontosságára hívja fel a figyelmet. Ma délután tartották a programnyitó rendezvényét a Margaréta Otthonban, ahol Jancsikné Tóth Andrea intézményvezető köszöntötte a szépkorúakat. Soha nem szabad megfeledkezni az idősek, szépkorúak munkájáról, az utánuk jövő korosztályokra hagyott értékeikről, szeretetükről. Hálával, tisztelettel és megbecsüléssel tartozunk azok iránt, akik a munkában eltöltött több évtized után nyugdíjas éveiket élik. Szamler László önkormányzati képviselő is szép szavakkal üdvözölte az időseket. Számomra az itt töltött idő, amikor önökkel együtt lehetek, akkor mindig az öröm, a köszönet, a tisztelet és a hála percei. Öröm számomra itt lenni, öröm látni azt, hogy milyen vidám és tartalmas programokat hoznak össze időről időre, minden percét élvezem. Köszönet azért, mert itt lehetek. Jancsikné Tóth Andrea, a Margaréta Otthon igazgatója tegnap átvette a Kecskemét városért szociális díjat. Az intézményvezető munkáját saját közönsége, vagyis a szépkorúak előtt is megköszönte Engert Jakabné alpolgármester az ünnepség keretében. Tudják, hogy milyen szorgalommal, becsülettel, kiváló szakmai felkészültséggel vezeti ezt az intézményt, és azt gondolom, hogy itt ebben a körben meg kell, hogy köszönjem a város vezetése nevében ezt a munkát, és rajta keresztül önöknek is. A Margaréta Otthon 246 férőhellyel működik, köztük 43 lakó 90 év feletti. Őket is köszöntötték a rendezvényen, és azt a mintegy 100 aktív lakót is, akik tevékenységükkel nap mint nap segítik az intézmény dolgozóinak munkáját, a kertészkedésen át a demens lakótársakkal való beszélgetésig, emellett az önkénteseket is elismerték. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcső. A mai program Faragó Ádám színész zenés műsorával zárult. Az Idősek Hete 2023-as programjában a résztvevők október 9-ig művészettörténeti előadáson, zenés délutánon vehetnek részt, és régi idők mozia is várja majd őket. A Margaréta Otthonban pedig Életképek címmel az intézmény életét bemutató fénykép összeállítást tekinthetnek meg.